Reményik Sándor, gyűrűt készítetek. Egy gyűrűt készítetek, feketét, acélból, dísztelent, keményet, és a dátumot belevésetem. Hadd érezzem az ujjamon, hogy éget, s jusson eszembe, hogy az életem egy kockára tettem föl mindenestől. Június 4, 1920. Én megállok e sírkő dátumon. Én nem megyek egy lépést se tovább. Eszembe jutnak nyugat népei, a gőg, a hitszegés, a csalfaság. A társtalanság komor bélyege a megalázott, széttépett hazán. Mohács, Majtény és Világos után. Női és Versailles és a Trianon. Párizst, e hitvány, döjfös emberbábelt csak gyűlölni és megvetni tudom. A dalai, a csipkés finomak, mikért egy költőnk vágyva könnyet ontott, nekem káromló rút rikácsolás, s én visszavetem néki, mint a rongyot. Remete nemzet lesz a magyar nép, mintha magányos szírten állana, vezeklő oszlop tornyos tetején, s csak Istene lesz véle, s bánata. Eszembe jut a ketté törött kard, és lobogóink tépett erdeje, és néma fagyott öblű kürtjeink, a némaságuk, mintha zengene. Eszembe jutnak elnyomóink itt, és árva testvéreink odakint. Június 4, 1920. E dátum lázít, fenyeget és int. Egy gyűrűt készítetek, feketét, acélból, dísztelent, keményet, és a dátumot belevésetem. Hadd érezzem az ujjamon, hogy éget, s jusson eszembe, hogy az életem egy kockára tettem föl mindenestől.